Welcome to another episode of Eurex News. I'm your host, Tomisai, and today we have a beautiful Hungarian girl here with us, a very young one. We're going to do the whole podcast in Hungarian, Miss Liz Ocean. Szia! Szia! Na, tök jó, első magyar podcastünk veled. Hogy vagy? Hát, kicsit fáradtam, de jól vagyok, köszönöm szépen. Akkor kezdjünk rögtön a legelején. Lehet-e tudni azt, hogy honnan jössz? Én Balatonszemesről jöttem, Siófokon születtem, de Balatonszemes a szülőfalum, világ legjobb helye. Egyszer csak úgy döntöttél, hogy belevágsz ebbe a szakmába. Igen. Hogyan jött mindez? Dolgoztam gyermekvédelemben, gyermekotthonban voltam gyermekfelügyelő, ami eléggé nem sült el jól, mert megtámadott egy nálam 2 évvel fiatalabb gyerek. Akkor még 18 voltam, ő 16 éves volt. Kiforgatták az ügyet, hogy még én vagyok a hibás, és felmondtam. Nem is tudtam elhelyezkedni utána már a szakmámmal, és gondolkodtam azon, hogy akkor mi lenne az, amit így jó lenne dolgozni, mi lenne az, amivel karriert is tudok csinálni, mi lenne az, amit így szeretek is. Gondolkoztam, szeretek modellkedni, szeretem magamat így szépnek érezni, nem szeretném, hogy olyan munkát végezzek, amiben ugyanúgy eltaposnak, mint a legtöbb munkában, amit itthon lehet vállalni. És így gondolkoztam, hogy legyen OnlyFans, tudod, akkor ott sminkelhetek, amit nagyon szeretek, felöltözhetek szépen, beszélgetetek emberekkel, és így egyik ismerősöm, akivel már nem ápolok jó kapcsolatot, ő mondta, hogy miért nem kezdem el a felnőtt filmezést. Mondom, ez nekem annyira nem, mert így körülbelül ennyire kivágott ruhákat vettem fel, és valahogy jött egy kattanás, és akkor akkor ugye mindenki a PR-nél kezdte, majdnem mindenki, mondom, jó, akkor most írjatok a PR-nek, és így belekerültem. Na, ha már beszéltünk arról, hogy szexualitás. Igen. Milyen voltál? Most ne arról beszéljünk, hogy milyen vagy ma, csak hogyha visszagondolsz a régi énedre, vagy a másfél évvel ezelőtti énedre, mennyibe volt más, mint a mai? Ez nagyon jó kérdés. Igazából nem tudtam annyi mindent, mint most, nyilván, mert azért ebben a szakmában nagyon sokat tanul az ember, de hát akkor is ugye szerettem szexelni, mint minden egészséges ember, viszont sokkal ilyen... Klasszikusabb? Igen. Értem. Na, ezt akartam még kérdezni, hogy mennyire voltál nyitott a dolgokra, de akkor inkább az úgymond jól bevált, klasszikus dolgokat csináltad. Értem. Több párkapcsolatod is volt, vagy nem nagyon ugráltál egyik párkapcsolatból a másikra? De az nagyon sokszor volt, hogy egyikből a másikba ugráltam, mert akkor még eléggé ilyen kötődési, hogy hívják ezt? Kötődési mániás voltam. Aha, értem. Tehát így nehezen léptem ki, és vártam egy adott időt, de azért volt, amikor volt ilyen is. Voltak szeretőim is azért, meg egy éjszakás kalandok, de leginkább párkapcsolatban maradtam, hogy akkor így abban teljesedjünk ki, de hát voltak érdekes dolgok. Azok után, hogy elkezdted ezt a szakmát, ha most visszagondolsz, tudod valami újat mutatni neked? Vagy találtál benne olyat, amit régebben mondjuk nem mertél volna, mert féltél, hogy hogyan álljál vele elő? Mert nagyon sok embernek ez a problémája, hogy szeretne dolgokat csinálni, de nem tudja, hogyan közölje a partnerével, mert nem tudja, hogy milyen választ fog tőle kapni. Hogy te ki tudtál egy kicsit bontakozni? Igen, igazából akkor még úgy álltam hozzá, hogy ha nekem valami nem jó, akkor nem szólok érte, hogy inkább legyen a másiknak. Jó, mindig mindenkit magam elé helyeztem az életnek a többi részén, és most meg már úgy vagyok vele, hogyha én valakivel szexuálisan együtt vagyok, akkor igenis megmondom, hogy nekem mi a jó, mert ez nem róla szól, nem rólam szól, hanem kettőnkről, és hogyha neki nem tetszik az, hogy ezt én meg akarom vele beszélni, akkor arra van az ajtó. Jó, megvolt az első jeleneted. Sőt, még nem, hanem éppen mentél oda. Mi zajlott le benned? Szóval elmész dolgozni valakihez, hogy elvégezz egy munkát, amit eddig még nem csináltál. Mi járt a fejedbe? Hogy álltál az egészhez hozzá?
Nagyon-nagyon fura érzés volt, hogy én most oda megyek, és én most kamerák előtt fogok egy teljesen, hát úgy idegen emberrel szexelni, hogy ismerem 2 napja, amivel nem is lenne baj, de nem is beszéltünk ugye egy nyelvet, nagyon más volt, mint az eddigi tapasztalatok. Oda mentem, ugye ott volt a Pierre-nek a fordítója, a hölgy, ő nagyon aranyos volt, nagyon segítőkész, mindent elmondtak, hogy mi fog most történni, semmi olyan nem volt, ami engem váratlanul ért volna. Nyilván feszélyeztek a kamerák, úgyis, hogy már előtte ilyen 5-6 évet most 5-6 éve modellkedek, tehát hogy előtte is azért évekig modellkedtem, azért feszélyeztek a kamerák, hogy én meztelenül, meg nekem ott egy aktus kell létesítenem valakivel. Nem azt mondom, hogy életem jelenete volt, mert nyilván senkinek nem, meg azért pánikban is voltam, de... Hisz az első volt, igen, ugye? Igen, de azt mondom, hogy nem volt egy rossz jelenet. És említetted az OnlyFans-t, hogy előtte te akkor az OnlyFans-re se gyártottál olyan tartalmat, ami fiú-lányos? Olyat nem. Csak egyénit, illetve lányosat. Azt egy hónap, tehát kevesebb, mint egy hónappal az első forgatás előtt kezdtem el. Igen, de az teljesen más, nem? Mert teljesen más közegbe vagy egy teljesen más millióbe, légkörbe dolgozol, ahol csak te vagy meg a partner, és egy telefon, ami rá van téve egy állványra, az kész, nem? Igen. Na. Jó, megvolt az első jeleneted. Utána mire gondoltál? Gondolom csak elkezdtél magadba kicsit úgy gondolkodni, hogy most akkor előre megyek, megállok, várok, vagy ilyesmi. Mi volt az első gondolatod? Bennem nem volt az, hogy várjak. Én tudtam, hogy előre fogok menni, mert szerettem volna egy olyan életet felépíteni, amilyenben most vagyok, illetve amilyenben még szeretnék lenni. Szeretnék ebből egy karriert kihozni, szeretném azt, hogy szeressenek az emberek, meg ne azt lássák bennem, hogy úristen, ez csak oda megy, és akkor megvan a jelenet, és megy is haza, hanem tényleg így szereti ezt átélni. De hát alapvetően az lett volna bennem az első jelenet után, hogy vajon ez mikor fog kiderülni, vajon mit fog gondolni a család, csak már az első jelenetem előtt egy nappal kiderült sajnos. Mármint mielőtt még leforgattad volna, vagy már miután leforgattad? Mielőtt leforgattam volna. Szóval megtudta a családod, hogy el fogsz menni, igen, és forgatni fogsz valakivel felnőtt filmtartalmú terméket. Nekem volt egy autóbalesetem a Pierre Woodmannel, 2-án, még akkor januárban. Ja, erre emlékszem. Igen, és minden lehozta a Telex, az RTL, minden nagyobb hírportál. És akkor az még a jelenet előtt volt? Hát én 10-re mentem forgatni, és reggel 8-kor már csörgött a telefon anyámtól, apámtól, az ismerősöktől, hogy te ez mi a fasz? Aha. Értem. Olyan pánikban mentem forgatni, de szerencsére ott lenyugodtam, mert ott azért olyan emberek vannak, akik azért értik a dolgokat, meg tudják, hogy hogyan kell lenyugtatni egy olyan embert, aki nagyon feszült. És te közölted velük, Kerek Perec, hogy gyerekek, holnap megyek, dolgozok, első jelenet. Igen. Értem. És azt mondták, hogy oké. Nem azt mondták. Kicsit máshogy reagáltak, de most már megbékeltek. Már megbékeltek vele. Barátok hogyan reagáltak rá? Nagyon sokan azt mondták, hogy köszönjük szépen, elég volt a barátságból, de ők tehát most én sem fogom őket megléncselni, hogyha elmennek gyárba dolgozni, elmennek ügyvédnek, akkor ők se lincselnek meg engem ezért. Az igazi barátok, akik tényleg azért szeretnek, akik én vagyok, azok tudják, hogy én nem lettem más emberettől, és azok itt is maradtak. De szerencsére legalább lemorzsolódott mindenki, akinek nem volt helye az életemben. Értem. És azok a barátok, akik maradtak, gondolom vannak közöttük fiúk és lányok is. Nem szoktak kérdezősködni, hogy te figyelj, milyen ez az egész dolog, hogy gondoltam. Főleg a fiúk, nem? Nem, lányok. A lányok? Lányok inkább. Fiúk is kérdezősködnek, de ők inkább azt, hogy lehet fiúként bekerülni. Nem, mintha én akarnék, haverom kérdezi, meg hogy hogyan megy ez, hogyan áll a kis kobrájuk a srácoknak órákon keresztül, meg mi egymás, és nem vagyok fiú, tehát nem tudok mindent, hogy ez hogy megy. Lányok meg inkább ugye a lányos oldalról. Vettél te már észre olyan dolgot, hogy a lányok mint egy kicsit féltékenyek lennének? Hogy ők is belekóstolnának legalább egyszer egy ilyen, mondjuk az, hogy felnőtt filmes, fiús dologban, még akkor is jön, mondjuk nincsenek kamerák, hogy mégis milyen lehet egy profi
színésszel együtt lenni? Én úgy veszem észre, hogy nagyon sokan ugye azt mondják, hogy nekik ez nem fér bele, de nagyon sokan meg nem mondják így ki, de igazából az jön le abból, amit mondanak, hogy nagyon szívesen kipróbálnak 1 vagy 2 alkalommal, de ne legyen következménye, ne tudódjon ki, meg hasonlók, de igazából... Szóval a kis ördög azért ott bujkál bennük. Mindenkiben. Jó. Elkezdted csinálni ezt az egészet 1,5 évvel ezelőtt, hogyha jól emlékszem, ugye? Én emlékszem egy olyan dologra, hogy én nem tudom, mikor találkoztunk először forgatáson, de szerintem ez időtájt lehetett. De már akkor is, hogy is mondjam, azért eléggé ilyen vidáman teltek a dolgok, szóval sosem volt az a komor, jaj, most mi lesz, meg hogy hova jöttem dolog, hanem mindig is egy ilyen poénos napnak telt el az a nap. Én legalábbis arra emlékszem. Igen. Miért legyen rossz kedvem? Most lehet, van olyan is, hogy nincsen kedvem egy forgatási naphoz, mert mondjuk tudom, hogy úristen, most megyek reggel 8-ra, ott leszek este 10-ig, nyilván ez egy meló, oda kell menni, meg kell csinálni, én vállaltam, de közben meg tudom, hogy oké, most lehet ezért rossz kedvem, de lehet jó kedvem is, mert oda megyek, ha csak magamnak is, de legalább csinálom a hangulatot, elbeszélgetek emberekkel, és hogy ha nem arra megyek, hogy minden napon vidám legyen, akkor igazából depressziós leszek egész életem, nem? Hát én mindig azt szoktam volt mondani, hogy végül is mi egy álmot adunk el az embereknek, ugye? És azt kell valahogy előadni, hogy ez az életünk együttléte. Bármelyik jelenetet csináljuk, az pont az, ami a legjobb. Összegezzük egy kicsit a dolgokat. Ugye már 1,5 éve dolgozol. Ha most egy kicsit visszatekintesz az első jelenetedre, vagy az első jelenteidre, hogyan jellemeznéd magad? Mi az, amiben úgy gondolod, hogy azért ebbe sikerült változnod az előnyödre? Hát, ami szerintem a legfontosabb, hogy az elején nagyon naív voltam. Így az életnek más területein is, nem csak ezen a területen, mert azért itt is kell hogy legyen egy kiállásod. Nagyon naív voltam, most sem tartom magam sokkal jobbnak, de azért sokat fejlődtem ebben. Az állóképességem biztos, hogy javult, szóval nyilván egy 8 órás munkába azért jobban lehet bírni, ahol nincs ekkora fizikai megterhelés, de sokat javult az állóképességem is. Ez minek köszönhető? Hát mondjuk van olyan nap, amikor ugye arra számítunk, hogy oda megyünk, 4 óra alatt végzünk, és ott vagyok még a 9. óra után is, és azért ott ki kell bírni, azért úgy rá is kell készülni, mert mondjuk annyi holtidő van, mert valami van a kamerával, a hanggal. De minek köszönhető az, hogy javult az állóképesség? Hát ennek, hogy ugye itt rájöttem arra, hogy azért... Azt hittem, elkezdtél hirtelen sportolni, vagy nem tudom micsoda. Jó. Harmadikon lakom, elég sportoz, nekem nincs lift. Jó, térjünk vissza egy kicsit a szexualitásra. Azt mondtad, hogy még mielőtt belevágtál volna ebbe az egészbe, azért előtte is voltak párkapcsolatod, itt szexuálisan azért aktív voltál. Mi az, amit tudott nyújtani a szakma neked, amit tételezzük fel, előtte nem próbáltál ki, vagy nem tudtál, és esetleg olyan dolog, amiről nem is tudtad, hogy ez neked jó, és előtte nem csináltad? Hát az anális szex az biztos. Azt én megszerettem magánéletben is. Voltak próbálkozásaid előtte? Voltak, csak aki mondjuk először próbálja, és nagyon nem ért hozzá magánéletben, most ezzel nyilván nem lesz olyan, mint egy olyannal, aki évek óta ezzel foglalkozik. Én egy picit megvédeném a szakmán kívüli férfiakat, fiúkat, mert ha belegondolsz, és szerintem ezzel te is egyetértesz, hogy a legfontosabb részét az anális szexnek azt sosem mutatjuk a filmekben. Az előkészületet. Ott ilyenkor mindig minden megáll, kamera leáll, előkészítjük a dolgokat, stb., hogy amikor arra kerül a sor, akkor minden flottul, problémamentesen működjön, és a néző az csak azt látja, hogy egyik helyről átmentünk a másik helyre, és mindenki boldog, vidám és örül. Közben ezt megelőzte egy 20 perces, akár 30 perces előkészület, amit nem látnak. És nagyon sok fiú, meg férfi, aki nézi ezeket a termékeket, csak azt látja, hogy innen ki,
oda be. Teleportálunk. Na, és ez nem ennyire egyszerű. És nagyon sok nő, én azt vettem észre, hogy hétköznapi nők is szokták nekem mondani, hogy miért nem tudnak a férfiak ezen a téren előre haladni, és tudásra szert tenni, azért, mert nem mutatjuk meg. Mert ez nincs benne a filmekben. Az alap, tehát nem a pornófilmekből kell szerintem megtanulni azt, hogy neked hogyan kell viselkedned a magánéletben. Igen, de az igazság, hogy mivel a pornófilmek annyira, de egy hétköznapi termékké váltak már, hogy én nem hiszem, hogy bárki is nézett volna szexuális tanácsadási videót, mint régebben volt rá példa. Ma már mindenki a pornófilmeket nézi. Nem biztos, hogy tanácsadás szempontjából a pornófilmek a legjobbak, mert ahogy az előbb is mondtam, nagyon sok minden nincs benne, aminek benne kellene lennie, hogyha a hétköznap akarja ezt űzni az illető. Tehát ez van. Az akciófilmekben sem mutatjuk meg azt, hogy a kaszkadőr 10-szer leesik a háztetőről, mire egyszer átugorja azt a házat. Na, szóval anális szex, igen, mi volt még? Ez nagyon-nagyon jó kérdés, meg nehéz is válaszolni. Mondtad, hogy voltál már, vagyis készítettél anyagot OnlyFans-re lánnyal előtte. Vonzódsz különben a nőkhöz, vagy csak ez egy ilyen csináljuk meg, mert el tudjuk adni dolog volt? Vonzódok, hogyha nem vonzódnék a lányokhoz, akkor nem érdekel az sem, hogyha a munkáim 99%-a lánnyal lenne, nem vállalnék lányos jeleneteket. Ezt csak azért kérdezem, mert biztos neked is már volt rá példa, hogy dolgoztál a lánnyal, és az első másodpercnél lejött az, hogy a pénzért van itt. Volt, igen, de én a pornó előtt is voltam már lánnyal, és egyébként imádom a lányokat, szóval sokkal jobban, tehát nagyon, nem mindig, de nagyon sok esetben sokkal jobban egymásra lehet hangolódni egy lánnyal, mint mondjuk egy fiúval, mert ugye mind a ketten lányok vagyunk, tudjuk, hogy mi jó, meg mi nem jó, de szerintem nagyon sok esetben még jobb is lánnyal, mint férfival. És szerintem most egy tévhitet próbáljunk meg itt elhessegetni, mert nagyon sok férfi azt hiszi, hogy amikor néznek egy ilyen lány-lányos videót, ahogy ott a lányok csinálnak dolgokat, és amik kell, az így van a magánéletben is, pedig én szerintem a leszbikus hölgyek ilyenkor akkorákat nevetnek, hogy csak na, mert hogy semmi köze nincs ahhoz, amit mi felveszünk. Mi férfi szemmel kreálunk egy nők között zajló aktust, de ez nem a valóság, ugye gondolom. Igen. Tehát én még nem láttam olyat, biztos van, de én még nem láttam olyat, hogy két lány dupla dildon lovagolna egymással szembe pókjárásba, mondjuk, vagy valami hasonlót. Nyilván biztos, hogy vannak játékok, csak nem 25 vibrátor egyszerre. Én ismerek olyan párt, női párt, akik már nagyon régóta együtt vannak, és még játékszerük sincsen, mert mondták, hogy nincs rá szükség. Igen. Jó, na, akkor térjünk vissza rád. Jaj. Eltelt 1,5 év. Hogy érzed magad? Nagyon jól, és egyébként forgatásról forgatásra egyre jobban. Az elején is szerettem, azt gondoltam, hogy most így szerettem, megszokom, majd lejjebb megy ez a munkaszeretet, és majd fél év után kiesek, vagy bármi, mert megunom. Sosem tudtam nagyon hosszú távon végezni egy adott munkát, mert nagyon nehéz azt választani, amit szeretsz. Nem gondoltam volna, hogy ennyire meg fogom szeretni. Az elején volt is olyan, hogy voltak időszakok, hogy utáltam forgatásra menni, ott lenni már szerettem, csak elindulni nem akartam, viszont most már szeretek munkába menni, ma is még megyek, alig várom már igazából, sokkal jobban megszerettem, mint gondoltam volna, és nem konkrétan a szex részét szeretem, hanem még inkább szeretem azt, ahogyan viselkedünk egymással, hogy emberként tiszteljük egymást, ami azért ritka egy munkahelyen, hogy tényleg normális a légkör, kedvesek vagyunk egymással, el lehet kávézgatni egymással. És azt tegyük hozzá, hogy vannak szabályok, igen. Itt nem az, hogy mindenki mindenkivel, hanem minden le van írva, minden le van papírozva, és ahhoz kell tartani magunkat. Amikor elmész mondjuk egy forgatásra, akkor ugyebár leadod mindazt, amit
te válasz, te szeretsz, és mindazt, amit nem szeretsz. Szóval tételezzük fel, vannak olyan lányok, akik szeretik, hogyha húzzák a hajukat, vannak, akik nem, hogyha csúnyán beszélnek hozzájuk, hogyha nem, és akkor ezt mind ki kell pipálni, hogy igen, szeretem, nem, és akkor úgy fognak majd hozzá viszonyulni a jelenetbe. Ezért mondom, hogy le van minden papírozva, hogy úgymond szabály szerint kell menni. És még utána is megkérdezik nagyon sokszor. Így igaz. Hát ez a nagy különbség, én szerint, ez egyik nagy különbség a felnőtt filmipar, és mondjuk az OnlyFans között, ahol mondjuk benn vagy egy szobába, azt csinálsz, amit akarsz az illetővel, minden kettő fel vagytok regisztrálva, se papír, se semmi, és viszontlátás. Igen. Ja. Meg még az a tévhit van, bocsánat, hogy én nyugodtan. hogy nekem nagyon sokan mondták, hogy jó van, majd akkor pornózzál, csak majd összeszedsz ilyen-olyan nemi betegségeket, hasonlók, és hogy még ez is egy hatalmas tévhit, amit szerintem így el kell oszlatni, hogy azért itt mindenki szűrve van. Tehát, hogy itt 2 hetes tesztek vannak, ugyebár, vérvétellel, vizeletvizsgálattal, és tehát úgy mész oda egy forgatásra, hogy ugye bemutatod a másiknak a tesztet. És ez is egy nagy tévhit, és nem értem, hogy például ez a része miért nem terjedt el jobban, hogy milyen szűrésekre járunk, mikor ez egyébként nem titok. Igen, és az sem titok, ha megnézed, hogy az OnlyFans oldalak mikor robbantak ki, és mikor lett egy hatalmas nagy, hogy is mondjam, nézettségi felülete a Covid alatt. Ugyebár nálunk egynapos Covid-tesztet lehetett dolgozni, ha lehetett, mert voltak olyan időszakok, amikor a Covid miatt nem is lehetett, és mindenkinek le kellett állnia. De ugye megnéz az OnlyFans, ott se szűrés nem kérnek, se tesztet nem kérnek, se szerződést nem kérnek, és mindenki azt csinál, amit akar, azt viszontlátás. Szóval azért is nőtt meg akkoriban ugyebár a nézettség az OnlyFansnak, mert ott nem volt megkötve a kez az embereknek. Nálunk azért elég szigorúan veszik a dolgokat. Igen. Most, hogy már azért belekóstoltál be az egészbe, és látod, hogy miről szól, hogyan képzelsz el mondjuk egy 5 éves tervet magad előtt? Ezen sokat szoktam gondolkozni, mert a mának élek, meg a holnapnak, mert nem fogom azt csinálni, hogy most a Párizsit fogom megvenni a szalámi helyet, mert az olcsóbb, de azért fogom is a pénzt, hogy azért legyen hova félrerakni, mert nyilván 60 évesen már nem fogom tudni ezt csinálni. Tudom, csak senki nem fog nézni. Hát figyelj, azért van arra is kereslet, de mindegy. De az ritka. Szeretnék majd, hogyha úgy van, és meg tudom csinálni, akkor saját produkciót. Szeretnék saját Pornhub csatornát is, meg az OnlyFans-emet szeretném feljebb futtatni, illetve én most csinálom a búvársulit, ipari búvár szeretnék lenni, utána pedig jön az aranykalászos, hogy mezőgazdász végzettségem is legyen, és én tanulni nagyon szeretek, nem az általános tantárgyakat, de ami érdekel, azt szerettem tanulni, és minél több szakmát el szeretnék majd végezni, hogy még ezek mellett, amik itt tervben vannak, még legyen bármihez, hogy oda tudjak nyúlni, hogyha szükség van rá. Jó, figyelj, mielőtt még itt elengednélek, mert tudom, hogy rohansz, mert mondták nekem, hogy meg te is mondtad, hogy van egy munkád, és oda kell, hogy érjél. Azért én előtte szeretnék egy gyors kis kvízt csinálni veled, főleg, hogyha megtalálom a kis papíromat, ami itt is van. Figyelj, nagyon egyszerű. 10 kérdés. Jó? A játéknak a lényeg az, hogy nagyon gyorsan, egy másodpercen belül kell rá reagálnod és válaszolnod, jó? Szóval felteszek egy kérdést, és akkor arra rögtön válaszolsz. Kezdhetjük? Jó. Méret vagy technika? Technika. Okay. Anál vagy punci? Mindkettő. Jó. Anál vagy DP, azaz dupla? Anál. Borotvált vagy szőrös? Borotvált. Jó. Idősebb vagy fiatal? Fiatalabb. Fönt vagy lent? Mi? Te. Fönt vagy lent? Lent. Lent. 3 kérdés, ilyen kis kérdés. Kik csinálják jobban, a fiúk vagy a lányok? Jó? Csókolózás? Lányok. Nyalás? Is. Szex? Fiúk legtöbbször. Jó. Ha választhatnál, akkor mire forgatnál? OnlyFans vagy felnőtt filmek? Felnőtt filmek.
Kicsit Itt komolyabb. A produkciókra értem természetesen. Kicsit komolyabb szerintem. Jó. Természetes vagy szilikon? Természetes. Természetes vagy szúrt? Hát nekem fel van töltve a szám. Én most, itt a fiúkra gondoltam. Hát figyelj, úgy természetes. Természetes. Szilikonból indultam ki. Nem voltam elég precíz. Jó, egy extra kérdés, csak hogy 11 legyen. Te választhatod meg, hogy kik legyenek a szereplők? 2-esben vagy 3-asban? 3-asban. Jó, én választhatom ki, persze. Igen, és kik lenne? Hogy tennéd össze azt a 3-ast? Nemileg. 2 lány, 1 fiú. 2 lány, 1 fiú. Mondjam a színészeket? Nem csak kérdezem, mert van olyan lány, aki azt mondja, hogy 2 fiú, és ő maga 1 lány, de jó. Egy olyan dolgot azért szeretnék tőled megtudni, mielőtt még elengedlek, hogy mit tudnál tanácsolni azoknak a lányoknak, akik mondjuk azt mondják, hogy holnap én el szeretném ezt az egészet kezdeni, nem csak az OnlyFans-t, hanem produkcióknál helytállni és dolgozni. Szeretném, hogyha kifejtenéd azt, hogy mi a különbség az, hogy produkciónál dolgozni, és mondjuk otthon a kis szobádba. És más pedig az, hogy milyen tanácsot tudnál adni, hogy mire figyeljenek oda. OnlyFans-nél ugye ott azért az anyagi része, mert nyilván legtöbben ezért kezdik el, az annyira nem fog megingani, mint a produkcióknál, mert ha most van OnlyFans-en tegyük fel 100 feliratkozód, akkor kicsi az esélye, hogy 2-re lemenjen egy hónap alatt, de OnlyFans-en is, ha valamit kiteszel, az ott marad nyilván, mint ugye a rendes produkciósnál is, ott meg főleg, mert ott nem tudod bekorlátozni, hogy ki nézze meg, mert nem a te produkciód. Produkcióknál pedig, hogyha valaki konkrétan a felnőtt filmbe szeretne belekezdeni, akkor nagyon-nagyon figyeljenek oda arra, hogy mennyit és mire költenek, mert lesz olyan, hogy egy hónapban lehet, hogy egy melójuk sem lesz, lehet, hogy előtte volt 15, de lehet, hogy következő 3-ban lesz 2, és azért félre is kell rakni. Figyeljenek, tehát aki nem tud kiállni magáért, én azt nem engedném be a felnőtt filmesiparba. Nagyon figyeljenek oda a saját testükre, hogy ha elmennek bulizni, akkor ne legyenek kék-zöld foltosok, mert én buktam már ezért munkát, azt hiszem 2 is. Nagyon legyenek igényesek magukra, sokkal jobban, mint alapvetően. Ezzel most nem azt mondom, hogy járjanak el pilláshoz, kozmetikushoz, hasonlók, hanem otthon is ezt meg lehet csinálni. Én se járok, csak 4 havonta fodrászhoz. Illetve a hirtelen jött sok pénzt tanulják meg kezelni. Nyilván az első 3 hónapban szórják, ahogyan akarják, legyen pénzük az utazásra, meg a melós kellékekre és a lakhatásra, de szórják, ahogy akarják, próbálják ki, de utána figyeljenek oda, ha kell, fogadjanak fel pénzügyi tanácsadót is, nekem is van, illetve ha már sok pénz, ugye lányokból egyet sem tudnék de egyet pont ki tudnék emelni, aki 100%-ig meg van magával elégedve, ne plasztikáztassuk túl magunkat. Én is néha kicsit soknak érzem a 2 szájfeltöltést, főleg így szájfénnyel, de ne plasztikáztassuk túl magunkat, ne legyünk kocsaszájúak, nem kell a homlokunkba botox, nem kell sehova botox, ameddig 25 évesek vagyunk, nem kellenek ekkora mellek, főleg most, hogy egyébként természetes lett a divat a felnőtt filmen is. Ezt akartam kérdezni, hogy te akkor most úgy érzed, hogy a műiességtől vesztesz munkát? Mivel most ugye a természetesség a divat, ezért biztos. És ez jellemző úgy szintén a tetoválásokra, és hogy ne legyél túl kivarva? Az is egyébként, hogy ne legyen túl sok tetoválásod. Nekem is volt olyan, hogy úgy kellett forgatni, hogy ez az oldalam látszódott, mert ezen a karomon van 5 tetoválás, kisebbek, de én is szerintem, ha most felvarratnék egyet az oldalamra, egy ilyen picikét, vagy bármit, akkor biztos, hogy kevesebb munkám lenne. Értem. Amikor elkezdtél dolgozni, azért gondolom voltak meglepetések, mert azért tegyük hozzá, hogy amikor forgatsz, akkor ez nem úgy van, mint otthon, hogy azt csinálsz, amit akarsz, hanem egyes utasításokat követsz, nem csak te, hanem az összes kolléga, akik kamera előtt vannak,
És ezt csak azért mondom, hogy egy kicsit ezt a tévhitet, ezt hesegessük el, hogy amikor elmegy valaki dolgozni egy ilyen szektorba, hogy ott egész nap élvezkedés megy, és azt csinálnak, amit akarnak, hogy azért itt mindig szinte csettintésre azt kell csinálni, amit mondanak, és ehhez még jó arcot is kell vágni. Hát igen. Van, amikor, hát szerintem még pont te is ott voltál, amikor már 5. órája vettük fel a 2 lány, 4 fiús jelenetet, kint mondhatom, a Rokkónál, és akkor már 5. órája vettük fel, és már mindenkinek elege volt, de még a kámsát részt nem vettük fel, és akkor igen, gyere, vegyük még fel. Az azért kicsit megterhelő. Nekem az volt nagyon meglepő, hogy ilyen hosszú ideig tart összerakni egy 20 perces videót komolyan. Én azt hittem, hogy meg vagyunk fél óra alatt. Pedig amúgy nem. Meg, hogy... Mondjuk ez is egy nagy különbség az OnlyFans tartalom és a azt összerakod, max kivágsz belőle egy rossz részt, aztán kész. Felrakod. Nem itt azért van komédia, dialógusok, fotózás, igen, és ez mind idő. Igen. Szóval szinte egy egész napos elfoglaltságot vesz igénybe. Hát meg a holtidő, amit mondjuk lehet, hogy én nem is értek, hogy miért van, de aztán közben mondjuk elhagytad az aksit a kamerából, vagy mindegyik le van merülve, mert nyilván közben jöhet, hogyha minden nap forgatsz, akkor nem tudod, hogy hol áll a fejed. Igen, de olyan is van, hogy mondjuk valamilyen kollega miatt kell állni, mert hogy még nincs kész. Igen. Ilyen is előfordult. Vagy egy telken mondjuk 2 külön épületbe 2 különböző jelenet megy, és nincs rá úgymond elég stábtag. Mondjuk téged áthívnak, hogy figyelj, segíts már, mert ezt hogy kell beállítani, aztán futkárra szalsz vissza. Én meg így ülök, és így, ez még egy cigi. Érzem. Igen. Jó, hát figyelj, én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy ellátogattál ide hozzánk. Köszönöm, hogy meghívtál. És örültem, hogy láttam ezt a kis mosolyodat, és hogy még mindig úgy mosolyogsz, mint ezelőtt 1,5 évvel ezelőtt, igen, és hogy tök jól érzed magad a bőrödbe. Én nagyon remélem, hogy még fogsz ide hozzánk jönni, és egy jót majd dumcsizunk akkor is. Hát remélem én is, hogy hívsz még. Foglak biztosan. Nagyon szépen köszönöm. Én köszönöm. Hölgyeim és uraim, Liz Ocean.